Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy aranykapukkal őrzött város, amit Mennyországnak neveztek. Ezt az országot isteni lények irányították. Az angyalok a jókat felemelték, és megvédték őket a gonosztól. Lucifer az angyalok egyike volt. Álmodozó volt, csodálatos ötletekkel minden teremtmény számára. Ezért bajkeverőnek titulálták a mennyország vénei. Úgy gondolták, hogy az ötletei veszélyt jelentenek a világra. Lucifer végignézte, hogy az angyalok saját kedvük szerint formálják a világot. A föld porából megteremtették Edemet és Lilitet, az első emberi párt, akik egyenrangúak voltak. Ennek ellenére Edem irányítani akart, viszont Lilit nem volt hajlandó alárendelni magát. Elmenekült az Édenkertből. Lucifert vonzotta a lány függetlensége, és végül a két lázadó egymásba szeretett. Meg akarták osztani a szabad akarat varázsát az emberiséggel, és felajánlották a tudás gyümölcsét Edem új asszonyának, Eve-nek, aki örömmel elfogadta. De az ajándék átokkal járt. Ezzel az egy engedetlenséggel a gonosz megtalálta az útot a földhöz. Ezzel együtt elérkezett a bűn és a sötétség birodalma, és ezzel a mennyország rendje felborult. A vakmerőségükért büntetésről száműzték Lucifert és a szerelmét abba a sötét helyre, amit teremtettek. Nem engedték meg Lucifernek, hogy meglássa az emberekben a jót, csak a kegyetlenséget és a gonoszságot. Lucifer szégyelte magát, és nem akart többé álmodozni. De Lilit élvezte. A démonoknak erőt adott a hangjával és a dalaival. Ahogy a pokol népessége nőtt, úgy nőtt vele az ereje is. A mennyországban megijedtek, és azt a rémes döntést hozták, hogy minden évben leküldenek egy sereget elpusztításukra, hogy a pokol bűnösei ne lázadjanak fel ellenük. De Lilit álma tovább élt, és az álmát továbbadta hőn szeretett lányának, a pokol hercegnőjének.